Sziasztok! Üdv egy újabb meal prep-es videóban. Talán vannak közületek olyanok, akik látták az előző videómat is, és amiben egy kicsit másképp fogok ehhez hozzáállni, ugyanúgy fogok készíteni 3 főételt, abból az egyiket ma ebédre fogjuk megenni, de lehet, hogy marad belőle talán másnapra is, de szeretnék készíteni kiegészítőket a hétre a reggelihez vagy a vacsorához, hogy ne akkor kelljen esetleg nekiállni ezeket előkészíteni, és mivel ezek úgy el is állnak, ezért arra gondoltam, hogy akkor ezzel kiegészítem ezt a videót. Izgatottan várom, hiszen ez most ugye megint egy kicsit másabb lesz, és ugye kíváncsi vagyok arra, hogy meddig fog tartani, még mindent elkészítek, úgyhogy lássunk is neki. A 3 főétel, amit ma csinálni fogok, az egyik az egy sertéspörkölt, ez lesz valószínűleg a hétnek inkább a második felében, vagy lehet, hogy akár fagyasztok is le belőle. A sertéspörkölt is ugye egy olyan étel, amit ugye aztán nokedlivel, tésztával, vagy ugye főzelékkel is tudsz enni, tehát többféle köretet tudsz hozzá készíteni. Úgyhogy ezt most egy nagy lábossal csinálok, illetve csinálni fogok a sütőben sült csirkecombokat. Ehhez most csak 5 darabot vettem, és akkor azt úgy egy evésre vagy másfél evésre, tehát lehet, hogy valamelyikünk még egy adagot tud enni belőle. Illetve a mai ebéd az egy ilyen csicseri borsos tortilla wrap lesz, úgyhogy azt is nagyon izgatottan várom, mert az elmúlt időszakban nagyon sok húst ettünk, úgyhogy most úgy várom, hogy ebédre valami hideget, mert ez egy hideg wrap, és hogy húsmentes lesz. Amivel kezdjük, az az, hogy mint mindig, megint mindent így előkészítek, hogy felvagdosok, hogy amikor oda kerül a sor, hogy elkezdem csinálni, akkor már csak össze kell állítani a dolgokat, úgyhogy kezdjük el felvágni a combot. És ugye azért is a sertéspörkölttel kezdem, hisz ugye miután összeraktam a lábosban, ugye az fog a legtovább rotyogni, minimum 2 óra szerintem, de hát majd ugye mindig megnézzük, hogy mennyire puhult meg a húsi. Lehetett volna venni, ismételtem, olyat, ami már fel van kockázva, de hát tényleg majdnem a duplájáért lehet azokat a húsokat megvenni. Na most, akinek arra tényleg nincs ideje, hogy nem tudom, felkockázzon egy húst, de főzni meg van, persze, biztos vannak ezek az élethelyzetek, de azt úgy tényleg nem tudom megérteni, főleg amikor, tehát hogy ennyivel ugye drágább lesz tőle a hús, és hát így se ugye olcsó. A comb volt igen a legdrágább dolog, amit ma vettem, mert ma csináltam egy nagy bevásárlást, abból csináltam egy shortsot, ha esetleg még nem láttátok. Meg én azért szeretem így egészbe megvenni, mert akkor ugye kicsit könnyebb levágni róla az ilyen túlságosan zsíros részeket. Természetesen maradjon rajta zsír, mert ugye az ad neki plusz ízt, de nekem azok az ilyen előre felkockázott gulyás húsnak hívják, az nem annyira jön be, az néha olyan rágós lesz. Ezt fel is kockáztam, most felvágom a paprikát és a paradicsomot, és akkor elkezdhetünk mindent a lábosba belerakni. Szerintem a pörkölt is egy olyan étel, amit ahány háztartás annyiféleképpen csinálják. Nálam az alap, amire odafigyelek, hogy az ugye mindig legyen benne, az a hús, a sertéshús, paprika, paradicsom, ugye piros paprika, fűszerkömény, só, bors, meg hát ugye fokhagyma. Annyira lutrik ezek a paradicsomok még most is így nyáron, hogy némelyiknek még konkrétan egy kicsit fehéres a belseje, kívülről gyönyörű piros. Nem tudom, ez miért van. Paradicsom, paprika mehet majd mindegy helyre, én azt egyszerre szoktam hozzáadni, tehát így nem külön-külön. Paprika, paradicsom is készen van, úgyhogy most jöhet a hagyma. Ezt hagytam a végére, hogy ne sírjam végig a húsvágást, meg a többi zöldségnek a vágását, úgyhogy most itt rendet rakok, és felvágjuk a hagymát. Na, és most már tényleg mehetünk a főzőlaphoz.
ugye annyi víz megy rá, amennyi úgy épp hogy ellepi, ugye még fog levet ereszteni, és nem gulyásleves szeretnék csinálni. Szerintem ennyi víz egyelőre elég, és akkor inkább adok még hozzá, hogyha úgy látom, hogy túl sűrű lenne, de szerintem ez így most jó lesz, úgyhogy a vizet azt itt hagyom, és ezt most lefedem. Nekem 9 a max itt a főzőlapomon, én ilyenkor ezt egy 4-esre visszameszem, ránézek az órára, és kb. Innentől kezdve egy ilyen 15-20 percenként kicsit megkevergetem, megnézem az állagát, és így félúton majd kóstolunk, ugye, mert sóztam már, de nem akartam túl sózni se, úgyhogy azt majd még lehet, hogy kell bele rakni, illetve, amit nem raktam még bele, az 2 szem babér, és azt is így belekeverjük. Szerintem csináljuk meg az ebédet, mert kezdünk éhesek lenni, most már azért ebédidő van, addig rotyog a pöri a háttérben. Mint mondtam, ilyen csicseri borsós tortilla wrappet fogok csinálni, ehhez hát ugye vettem csicseri borsót, tortilla wrappet, fog hozzá kelleni paradicsom, újhagyma, lilahagyma, savanyúborka, tahini, só, bors és spenót, ugyanígy ilyen kis bébispenótot vettem hozzá, és ezt fogjuk mind így összekeverni és beletekerni a tortilla wrapbe, úgyhogy lássunk is neki. Ezek már ugye eleve puha csicseri borsok kell, hogy legyenek. Bízom benne, hogy tényleg azok. Leöntöm a levét. És amit ezekkel csinálni fogok, az az, hogy villával így összenyomkodom. Nem teljesen kell pépesre, de hogy egy picit ilyen pürésebb állaga legyen, kisebb darabkákkal. Jó, szerintem ez ennyire így elég is lesz. Kicsit vannak még benne darabkák, de picit pempős is lett, úgyhogy ezt ide bele is rakom. Nem, majd ebbe keverjük össze, csak ebbe a mélybe nem tudtam volna így olyan szépen összenyomkodni. Tehát amit rakunk bele, az ugyebár a tahini szósz, amit ugye mondtam, ebből 3 evőkanálnyi kerül bele. Tehát a tahini, hogyha valaki ugye nem tudná, ez igazából szezámmagpaszta, tehát ez 100% szezámmagpaszta, ebből 3 evőkanálnyit rakok bele. Úgy. Kerül bele 1 evőkanál olaj, olívaolaj. Megy bele egy kis só, egy kis bors, közben én is nézem a receptet, azt majdnem elfelejtettem, a mézet. És ugye egyre jobban ilyen kis paszta alakul ki belőle. Akkor amit felvágunk apróra, az savanyú uborka, és pont 3 darabon van, 3 darab kell bele. Hát ezt ilyen kis finom apróra vágom fel. Ugye a végén fel lesz tekerve, tehát jobb az, hogyha apróbb darabkák vannak benne, hogy könnyen lehessen tekerni. Ezt is elkeverjük. Amit még vágunk bele, az újhagyma. És egy fél lime-nak a levét belefacsarjuk. Kész is vagyunk ezzel. Amit még felvágok hozzá, az paradicsom és lilahagyma.
és akkor tekerhetjük is a tortillát. Na, a spenótot is megmostam, nincs más hátra, mint hogy összeállítsuk. Alulra kerül egy kis maraitnyi spenót, ennek a tetejére kerül egy kis csicseriborsó, lilahagyma, és paradicsom. Na hát ilyenkor van az, hogy lehet, hogy mindig egy kicsit túlpakoljuk az elsőt, de nem baj. Megpróbáljuk feltekerni, ettől függetlenül, hogy valami kis burítót kapjunk. És megcsinálok még egyet, és akkor utána félbevágjuk. Na, akkor lássunk csodát. Tök jól néz ki. Már lassan magyar színek vannak. Piros, fehér, zöld. Hát kóstoljuk meg, hogy milyen is lett. Jó étvágyat! Nagyon jó íze van. Olyan jól esik amúgy így ebben a 35 fokban valami hideget és frissítőt enni. A tortilla lapot csak konkrétan egy kicsit megmelegítettem a mikróban, minden más ugye hideg hozzávaló. Nagyon jó íze van. Olyan jó ebben a szezámmagos, csicseriborsos keverékben, ez az uborka, meg ez az újhagyma egy kis frissességet ad neki. Tényleg nagyon jó. Tehát nem csak azoknak ajánlom, akik amúgy nem esznek húst, mert amúgy ez tényleg egy nagyon jó pofa kis nyári kaja, amit pikpak össze lehet dobni, úgyhogy én nagyon boldog vagyok tőle, és amint látjátok, még bőven van, tehát hogy még egy-egy ilyen burítót biztos, hogy tudunk csinálni, tehát egy 4 adag, mármint hogy 4 burító biztos, hogy lesz belőle. Na de most ezt gyors megesszük ebédre, és utána folytatom a meal preppet. Na hát ez az ebéd, ez fantasztikus volt. Meg is ittuk a kávécskánkat is, most folytatom a csirkecombnak a összeállításával, ami nem egy nagy bonyolult dolog, konkrétan egy kész fűszerkeveréket fogok használni, amivel befűszerezem, a tepsit már kiolajoztam, és rakok hozzá egy kis hagymát, és lefedve megy be a sütőbe. Hát először lefedve egy ilyen 30 percig, és akkor meglátom, hogy mennyire kezdett el megsülni, hogy az utolsó 10-15 percet azt meg ugye majd a fólia nélkül süssem a sütőben. Olívaolajat rakok még, mert ugye hagyma is megy bele, nem akarom, hogy odaégjen. És ez meg csak plusz szaft, úgyhogy azzal soha sincs gond. Ezt így belerakjuk. Na, a hagymától most jól elkezdtem sírni. Semmi baj. Kicsit távolodom. Jó, és akkor ez is mehet most a sütőbe. 180 fokra állítottam be. A csirkecombok is a sütőben vannak, úgyhogy folytathatjuk azokkal a dolgokkal, amit a videó elején mondtam, hogy ilyen kiegészítő elemeket szeretnék csinálni a hétre, így reggelihez vagy vacsorához. Az egyik, amit most csinálni fogok, az egy ilyen ecetes lilahagyma. Mi ezt nagyon szeretjük így a szendvicsekbe is, de ugye csinálom most a sült csirkecombot, ahhoz is így, mint savanyúság, nagyon jó kis elem, úgyhogy ez tök jó, hogyha mindig van itthon, úgyhogy most ezt 2 fej lilahagymából összeállítom, mert azért ugye ennek is jó, hogyha állt egy estét. Pörére is majd mindjárt ránézünk, mert ő most már ugye, hát több mint egy órát már
már rotyog, csak szeretném, hogy egy kicsit a leve ugye menjen még úgy el, mert ahhoz képest, hogy nem töltöttem fel olyan nagyon lével, mégis ugye sok levet eresztett, de hát ilyen ez, hogy nem mindig találja el az ember, főleg, hogyha ugye paradicsom meg ilyenek vannak benne, kicsit kiszámíthatatlan, de jó lesz. Ezt a receptet már egyszer láthattátok a valamelyik videóban, talán grillezéskor, de megmondom őszintén, már nem emlékszem. A lényeg, hogy ebbe én almaecetet, vizet, sót, borsot rakok, semmi mást. 3 deci vizet, langyos vizet ugye kimérek, és ebbe beleöntök 1,5 deci almaecetet. Rakok bele egy jó teáskanál sót, csipet borsot, és ezt ugye elkeverem. Ja, bocsánat, és cukor. 2 evőkanál cukor. Hogyne, és ez akkor megy a hűtőbe, holnaptól már szerintem jó is lesz. Na, a következő elem, amit megcsinálok, ilyen reggeli kiegészítőként, az, ha már nagyon unnátok a lilahagymát, akkor igen, ebbe is lilahagyma fog kerülni, méghozzá körözöttet fogok csinálni. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de mi nagyon sokszor munka után, akkor, hogyha ugye vacsorázni szeretnénk, általában ugye így hidegre, vagy nem tudom én, valami rántott tára, tojásra esik a választás, és hogy kicsit szeretnénk jobban, változatosabban étkezni, és akkor van máskor is, hogy megkívánom a körözöttet, hogy most úgy ennék, de hát egyrészt nincs otthon olyan, amit tudom én, bolti, és összeállítani akkor meg nem akarom, mert ez is inkább úgy jó, hogyha azért úgy állt egy estét a hűtőben, úgyhogy ezért is ezt most összeállítom, és akkor így bármikor reggelihez vagy vacsorához lehet enni. Igen, a 250 g-os túróhoz rakok 3 evőkanál tejfölt. Mehet bele egy kis teáskanál piros paprika, egy kis só, és akkor a lila hagyma, amit már apróra összevágtam. És ez is kész, mehet a hűtőbe. Na, lessük meg egy kicsit a pörköltet. Hú, nagyon finom puha a hús. Viszont rakok bele még egy kis gulyáskrémet. Nem is tudtam, hogy van itthon. És egy kicsit azt így elkeverem benne, egy pici ízt úgy érzem, hogy még úgy kaphatna, és akkor mivel ez is sós, utána hagyom most egy pár percet így rottyanjon össze, és akkor megkóstoljuk. Most 2 órája rotyog már nekem itt a kis pöri, de tényleg nagyon jó állaga van a húsnak, úgyhogy nem akarom már túl sokáig főzni. Most csak hagyom, hogy az íz egy kicsit még ebből a gulyásból elkeveredjen. Kóstolok még egyet, és akkor lehet, hogy le is kapcsolom. Na és addig, amíg még itt a gulyást várjuk, hogy elkészüljön, illetve hát a sertéspörköltet, bocsánat, nem gulyáslevest csinálok, azt fogom még csinálni, hogy konkrétan kifőzök egy 6 darab, 8 darab tojást, hogy legyen egy kis kemény tojás itthon, mert ugye ez is tök jó szendvicshez, vagy tojáskrémet csinálni belőle a hét másik felében, de így is akkor legalább már készen van, és nem az van, hogy akkor kell nekiállnom megfőzni, megpucolni, hanem csak lehet hozzányúlni és enni. Na, szuperul néz ki. Elég levet is eresztek.
Kicsit megforgatom a hagymákat, mert ugye most már úgy rakom vissza, hogy nem fedem le, és ugye nem akarom, hogy odaégjen jobban. És akkor ez most még mehet vissza, amíg azt látom, hogy szépen megsült a teteje. Na és közben itt a víz is felforrt, úgyhogy belerakosgatom a tojásokat. Na, a pörit én le is kapcsoltam, nagyon jó állaga lett, nekem tetszik, tehát egyáltalán nem túl híg, nem túl sűrű. Ez amúgy is ugye napokkal később csak inkább sűrűbb lesz, úgyhogy érdemes egy picit ezt így hígabbra hagyni. Egy kicsit várok, hogy ez úgy hűljön még, és utána elkezdem kiporciózni. A tojások is elkészültek, úgyhogy elkezdem kivenni, egy picit ugye ilyen hideg vízben hagyom, hogy lehűljön, és utána megpucolom. Csirkecskéink is alakulnak, szerintem ennek is még egy 5 és 10 perc között elég is lesz. Na és az utolsó dolog, amit ma csinálni fogok, az igazából egy kis nasi, mert ugye gondolom nem csak én vagy mi vagyunk így ezzel, de van, hogy délután ránk jön az, hogy valamit úgy bekapnánk, valami apróságot, valami édeset. Nem szeretnék mindig valami csokihoz vagy ilyesmihez nyúlni. Úgyhogy találtam ezt a receptet, mert nagyon szeretjük amúgy a műzli szeleteket, amint tudjátok, a zabos dolgokat nagyon szeretjük, és ez konkrétan 3 hozzávalóból áll, hogy ugye saját magadnak otthon csináljál ilyen kis műzli bárokat, műzli szeleteket, úgyhogy ezt fogom most összeállítani. Ehhez ugye szükség van zabra, ez 270 g, kicsit folyékonyabb állagú mogyoróvajra. Ezt én úgy értem el, hogy kimértem azt a mennyiséget, amire szükség van, és tényleg egy fél percre beraktam a mikróba, hogy ilyen állaga legyen. Azért kell, hogy egy kicsit ugye folyékonyabb legyen, hogy könnyebben el tud keverni a hozzávalókat, illetve nincs itt ebben kanál, de ebben méz van, és mézre van szükség. Először rakok bele egy 2 kicsi csipet sót, elkeverem, és akkor mehetnek bele ezek is. És ezt megpróbáljuk szépen összekeverni. Ugye csak óvatosan, mert nehogy az legyen, hogy nagyobb erővel csináljuk, és akkor repülnek a zabok minden irányba. És ugye ezt is ezért jó úgymond, mint meal prep csinálni, mert ennek is kell egy éjszaka, amíg ugye majd megdermed egy kicsit a hűtőben, és akkor fel lehet szelni, és külön ilyen kis papír, ilyen sütőpapírba akár belecsomagolni egyesével, vagy így előre felszelni, de még nem szedett ki a tepsiből. És amikor már úgy nem látom azt, hogy lennének ilyen fehér zabdarabok, tehát tényleg jól befette már a mogyoróvaj, akkor átrakom egy tepsibe. Ugye azért csomagoljuk be ilyen kis sütőpapírba, hogy utána könnyen ki tudjam szedni majd, amikor már megdermett. És akkor ezt beletesszük. És amit ugye igyekszünk, hogy minél légmentesebben ugye lenyomkodni. Úgy. És akkor most csinálunk egy trükköt, hogy a pohárnak az alját bevízezem, és akkor azzal egy picit lenyomkodom. Tényleg jó szorosan, mert ugye azt szeretnénk, hogy ugye tudjuk majd szelni. Szerintem ez így tök jó. Majd lemérem, hogy ez mekkora centi átmérőjű ez a kis edényem, de ebbe ez így tökéletesen belefér, és ugye nem lesz túl vastag vagy túl vékony ugye a kis zabszelet nasira. Ez is ugyanúgy mehet be a hűtőbe. Tök jó kis szaftot eresztett, a hagymák is megpuhultak. Most hagyom ezt is, hogy egy kicsit hűljön, és utána elkezdhetünk porciózni. Hát minden hűlt egy kicsit, közben a tojásokat is megpucoltam, és már beleraktam egy ilyen kis edénybe.
Első körben akkor kiszedem a csirkecombokat, ezt kétfelé osztom, és méghozzá úgy, hogy az egyikbe a két legkisebbet rakom, az ugye kitesz majd egy adagot, és ugye a csicseri borsós wrappünkből is maradt egy adag, úgyhogy az majd eldöntjük, hogy melyikünk eszi meg melyiket egy adott napon, és akkor a másik 3-at meg így egybe rakom, mert az akkor úgy 2 adag. A hagymát meg így elosztom egy kicsit, az az egyik legjobb része. Így. Semmit nem dobunk ki. Akkor a csirkéket félre is rakom, és ezt el is teszem. Abban bízom, hogy ebbe a 2 nagyobb edénybe beleférek, hogy ugye ebbe egy-egy adag kerüljön bele, tehát hogy 2-szer szerintem biztos, hogy fogunk tudni enni ebből. Azért ez rengeteg. Szuper! Mindegyikbe hát egy jó 4,5 merőkanálnyi van, és akkor a szaftot is igyekszem elosztani. Kiporcióztunk mindent, el is készültünk, és kevesebb, mint 3 óráig tartott ez az egész folyamat, és közben ebédeltünk is egyet, úgyhogy én nagyon örülök az eredménynek, és hogy próbálkoztam most valami új dolgokkal, és hogy nem csak főételre koncentrálok, hanem így a többi étkezésre is gondolok előre, ami egy kicsit megsegíti a mindennapokat. Nagyon várom már, hogy ehessünk belőle. Ezeket majd a miket ettünk videóban láthatjátok, hogy végül melyik hogyan is sikerült, főleg ugye a zapszelet, arra nagyon kíváncsi vagyok, mert azt még ugye nem csináltam. Én teljesen meg vagyok elégedve, és megint úgy gondolom, hogy ez nagyon megéri, hogy így rávegyem magam egy nap, és hogy ezzel foglalkozzak, és hogy időt fektessek bele. Ha nektek tetszenek az ilyen videók, akkor megköszönöm, hogyha dobsz egy lájkot, vagy ugye megírod kommentben, hogy legyen-e még ilyen, és hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő videókról. Addig is találkozunk a következőben. Sziasztok!